egészen elemi és elképesztő abban, ahogy felfekszel a vízfelszínre, és hallgatod a morajlást. Leveszed a fürdőruhádat, és hagyod, hogy a meztelen bőröd egyébálljon a tengerfodrával. Amikor fürdés után felkapaszkodsz a szerpentines országútra, és onnan bámulod az elégtáruló csodás kilátást. Amikor a nap melege, szinte égeti a bőrödet, de nem teszel semmit, mert akkor, ott, te is része vagy a körforgásnak. Te is zabolátlan és vad leszel, mint a parton termő vadvirágok, vagy a hullám, ami a sziklákat nyaldossa. Egyéválsz a kabócák énekével, és magadba szippantasz egy parányi, gondtalan életérzést. Hullámokon lovagolsz, a hajadat sóborítja. Átengeded az irányítást az ösztöneidnek, kikapcsolod a valóságot. Játszol, nevetsz, a fürdőruha lenyomatot hagy a bőrödön. Érzed, hogy igen, most élsz. Most itt vagy, részeként a vibráló, lüktető életnek. Tajtékos hullámok mélybe húznának, míg a tenger varázsos kékje túlárad. Minden apró kagyló égkő a képzeletem szárnyán, és csak az enyém lesz a napsütötte ábrán. Együtt mozdulok a vízzel, csendesen. Gyermetek mosoly játszik ajkaimon, szüntelen. Képzelem-e ezt a bársonyos világot, hol a fürge halraj átoson a sóízű nyelvemen bizsereg az élet, ahogy nevetve bukok a habokba végleg. Vezételem.